Üdv kedves érdeklődők! Ezt a videósorozatot elsősorban a diákjaimnak szánom oktatási célból, de természetesen szívesen ajánlom mindenkinek, aki az Inventorra ismerkedik. Vágjunk is bele! Az Inventor elsősorban egy 3D tervezőprogram, ahol egy szerkezetnek a különböző részeit tudjuk megrajzolni, tehát alkatrészeit, összeállításait, műhelyrajzait, szerelési ábráit, animációkkal és egyéb hasznos funkciókat tudunk elvégezni. Maga a program felépítése az a megszokott programokhoz hasonló, tehát szallagmenüs elrendezéssel, tehát akár egy Wordnél vagy Excelnél láthatjuk, tehát itt is hasonlóan működik, tehát fölül itt a menü egységekből tudjuk kiválasztani a éppen aktuális funkciókat. Bal oldalon itt láthatjuk a projekteket, illetve itt tudunk megnyitni rajzot, vagy újat készíteni. Fölül file menüt legördítve hasonlóan ezek jelennek meg, tehát új készítés, megnyitás, mentések és egyéb funkciók, amikre majd később kitérünk. Hogyha itt középen, az üres részen, jelenleg még üres, itt majd a meglévő projektjeinknek az utoljára megnyitott alkatrészeit láthatjuk. Ez ugye a Home lap, ahol az alap dolgokat tudjuk kiválasztani. Ha rajzolni szeretnénk, akkor elsősorban egy projektfájlt kell létrehoznunk, vagy egy projektmappát, mivel ugye itt egy komplex szerkezetnek a részei vannak, tehát itt ezeket nem célszerű külön-külön fájlokként kezelni, hanem egy projektnek tekinteni, és a projekten belül tudja a program csoportosítani az egyes elemeket. Ahhoz, hogy tehát egy rajzot létrehozzunk, egy új projektet kell megnyitnunk. Ezt a New gombra kattintva tudjuk megtenni, ahol egy párbeszédpanel fogad minket. Itt látható, hogy miket tudunk elkészíteni: alkatrészt, összeállítást, rajzokat, illetve prezentációt. Bal oldalt látható menü rendszerben, hogy USB-ben, hogyha legörgetjük, itt többféle szabványból választhatunk, minket metrikus rendszerben dolgozunk, tehát a metrik mappára kattintva jönnek a itt látható lehetőségek. Tehát többféle alkatrészt tudunk készíteni, többféle módon tudunk alkatrészt készíteni. Ezek szabványok szerint vannak külön válogatva, alkatrész összeállításokat is elkészíthetünk különböző szabványok szerint, ugyanúgy a rajzokat is különböző szabványok és különböző formátumok szerint, tehát DVG, amit az AutoCAD-be is meg tudunk nyitni, itt is tudunk 2D-s rajzokat készíteni, illetve az IDV, a saját rajzfájjaiba tudunk dolgozni. Itt alul mutatja, hogy melyik projektbe vagyunk elsősorban, tehát itt a default projekt. Ha el szeretnénk kezdeni rajzolni, ezt megtehetjük, ugye csak akkor minden ide a default projektbe kerül. Ahhoz, hogy ne a defaultba rajzoljunk, hogy nekünk szükséges vagy szimpatikus projektfájlt kell megalkotnunk, itt a projekt gombra kattintva egy új projektet hozhatunk létre, egy új egyszemélyes projektet. Ugye Next-re kattintva itt megadhatjuk a projekt nevét és a projekt mappát. A projekt nevét átírom, akkor mondjuk szeretnénk tehát a következő rajzaink azok ilyen síkbeli lemez alkatrészek lesznek, ezért lemezek nevet fogok én most a projektnek adni. És itt látható, hogy a C meghajtón az alapértelmezett mappába hozza létre ezt a lemezek mappát, amibe kerül ez a lemezek projektfájl. Most ez nekünk nem túl szerencsés, tehát ez nehéz megtalálni, sokan nem oda teszik, tehát én is egy külön mappát használok, és a külön mappában
Inventor rajzok, és ezen belül az Inventor oktatás mappába fogom létrehozni ezt a lemezek mappánkat, projektmappát. Most az a baj, hogy az Inventor oktatásba elementem, itt még a mappát ugye nem fogja létrehozni úgy, mint az előbb, tehát nem egészítette ki a mappa névvel. Még egy szinten lejjebb kell menjek, mert az oktatáson belül itt van nekem egy projektek mappám. Tehát vagy itt létrehozok egy új mappát a projekteken belül, vagy itt az elérési útvonalat kiegészítem egy fordított verjel, vagy backslash, hogy szimpatikus, és lemezek kiegészítéssel, akkor ő létre fogja hozni nekünk ezt a lemezek mappát. Next-re kattintok, akkor könyvtárokat adhatnék hozzá, ezzel most egyelőre nem foglalkozunk. Finish-sel létre fog jönni a projektünk. Itt ugye létrehozza a mappát, ami még jelenleg nincs meg. Létrehoztuk a lemezek mappát, és ezen belül tudunk már rajzolni. Fontos az, hogy az Inventor az egyszerre egy projektet tud kezelni, tehát hogyha meg van nyitva egy projekten belüli rajzunk vagy modellünk, akkor nem tudunk megnyitni egy másik projektnek a modelljét, tehát erre figyelni kell, tehát egyszerre egy projektet tud használni. Maga a projektnek itt láthatók a tulajdonságai. Itt a típusa, ugye egy egyszemélyes projekt, az elérési útja, a különböző könyvtárak, és ami nekünk itt nagyon fontos, ez a folder options-be a különböző mappákat, hogy hova teszi. Tehát van egy template mappánk, a template mappa tartalmazza ezeket a szabványokat. Van egy design data mappánk, van egy presets mappánk, és van egy content center fájlunk, ahol majd az szabvány elemeket tudjuk beleválogatni. Most fontos az, hogy ezeknek a helyét hagyhatjuk az alapértelmezett helyen is, akkor viszont az lesz a probléma, hogyha a projektünket elvisszük egy másik gépre, akkor a mi beállításainkat nem fogja tudni, mert ott is az alapmappát fogja használni, alapbeállításokat, az azon a gépen lévő alapbeállításokat, és az nem feltétlen ugyanaz lesz, amiben mi megrajzoltuk az alkatrészünket, meg amit mi módosítottunk, azok nem láthatók. Éppen ezért a projekt mappánkon belül célszerű létrehozni mappa kiegészítéseket, tehát itt van nekem ez a lemezek mappám, megtalálom, belelépve itt látható ez a projekt file, az Inventor projekt file, és van egy old version mappa, amiben különböző ideiglenes mentéseket vagy használhatunk, illetve menthetünk. Ezt a gép automatikusan kezeli. Ide kellene létrehoznunk még külön mappákat. Én egyszer létrehozok egy alkatrészek mappát, majd létrehozok egy összeállítások mappát, létrehozok egy rajzok mappát, tehát ezekbe fogom én belehelyezni ide az alkatrészeket, ide majd az összeállításokat, és ide értelemszerűen a rajzokat róla. Most létre lehetne hozni ide, hogyha valaki például 3D nyomtatást használ, akkor egy STX vagy STL fájloknak egy mappát, és egyéb sok minden mást is, de egyelőre nekünk ezekre lesz szükségünk. Maga a projekt mappának a kezelése az úgy működik az Inventoron belül, hogy a lemezek projekt mappát, tehát itt ezt a lemezek mappán belül található ez a lemezek projekt file,
és ez kezeli nekünk a mappát. A mappán belül bármilyen szintű mappákat létrehozhatunk, azon belül meg fogja találni a különböző rajzokat és elemeket, amik szükségesek, és amik a projekthez tartoznak. A projekt mappán kívül viszont nem tud dolgozni, tehát oda nem célszerű menteni, mert akkor azt nem a projekt részének kezeli. Viszont a projekt mappán belül itt a különböző almappákat mi létrehozhatunk. Azt az inventor kezelni tudja. És még ahhoz, hogy az előbb, amit mondtam, hogy hordozható legyen egy projektünk, ide létrehozunk még egy template mappát. És egy Content Center Files mappát. Tehát Content Center Files mappát. És ezekre majd meghivatkozzunk, vagy ezekre fogunk hivatkozni itt a projekt beállításánál. Viszont ahhoz, hogy ezt megtegyük, tehát ide még be kell másolnunk bizonyos dolgokat. A template mappát, azt, hogy hol találjuk meg, rá visszük az egeret, akkor kiírja, hogy a user public documents Autodesk Inventor, tehát ez az alap értelmezett fájlja. Ezt ha megkeressük, tehát gép, C meghajtó, felhasználó, nyilvános, ugye itt az angol névre hivatkozik, nyilvános dokumentumok, Autodesk Inventor 2025, és itt található nekünk a template mappa, amit ha belekattintunk, itt látható az előbb látott NUS mappánk, ezen belül a metric mappa. Célszerű ezt a metric mappát ezt kimenteni, tehát Ctrl-C-vel kimentem, és bemásolom az általam létrehozott projektmappába. Itt a template mappába bemásolom, és hogy ne jelenjen itt nekem meg sok minden, nekem nem szimpatikus szabványokat, azokat mindjárt törölhetem is. Tehát típus szerint rendezem őket, akkor a Dines szabványra nincsen szükségem, Zira nincs szükségem, PSI-re nincs szükségem. Tehát minden olyan mappát kitörlök, vagy nem mappát, hanem fájlt, ami nem izós, tehát az izókat hagyom meg, mert szabványunk általában az izóhoz igazodik. Tehát én meghagyom a millimétereseket, Mold Design, Standard milliméter, Weldment izót, sima izót, Standard millimétert, Sheet Metal milliméter, Standard acél. Ezekre tulajdonképpen nincsen szükségem. Elegendő ez a rész. És így meg is vagyunk. Ezzel majd mindjárt mutatom, hogy mit értünk el.
hogyha template-át editáljuk, az alapértelmezett template mappát itt megadjuk neki azt a részt, amit mi létrehoztunk. Egy pillanat és megtalálom. Oktatás. Template mappát. Kész, akkor itt már hivatkozik erre a mappánkra, és ugyanígy a Content Center fájlt is editáljuk, és szintén meghivatkozzuk a beállított Content Center fájlt. Ide. Oké, ha ezt nem tesszük meg, akkor egyrészt, ha szabványos elemeket használunk egy összeállítás során, akkor azok csak azon a gépen fognak megjelenni, ahol létrehoztuk. Ha átvisszük a projektet, akkor ezek az összeállításnál mentett alkatrészek nem lesznek meg nekünk, tehát ott azokat hiányozni fognak, tehát nem ábrázolja, illetve itt a template mappát is akkor nem tudjuk elköltöztetni. Tehát ezeket létrehozva elmentjük, és hogy oké. Ha most nyitunk egy új mappát, akkor már is a mi általunk lecsupaszított fájlok maradtak csak meg, tehát a sok olyan szabvány, hogy nem használunk, azok eltűntek, és akkor maradt ez, amit mi választunk. Tehát innen tudjuk kezdeni akkor az alkatrész elkészítését, és a különböző rajzokat, meg egyebeket, tehát a template mappát ezzel saját igényeink szerint szabtuk át. Ezt még majd fogjuk csiszolni, tehát létrehozzuk a saját nézeteinket megfelelően olyan beállításokkal, amit szeretnénk, illetve rajzoknál saját keretezett rajzlapjainkat. És hát ebben a videóban egyelőre szerettem volna, és akkor a következőben elkezdjük a rajzolás részét, tehát illetve a modellezés részét, tehát alkatrész modelleket fogunk készíteni, amiről majd egy másik, tehát illetve a modellekről egy rajzot készíthetünk el. Köszönöm a figyelmet, és a következő videóban folytatjuk.